Hát sziasztok, Fantom vagyok, itt lenne a Survival sorozatom 6. része, és zenével, várjatok, és a címe, hogyha akarjátok kérdezni, jövőkép, és hát akkor igen, kész lenne a házam, új skin, és osztálytársamat kérdeztem, mondta, hogy legyen ilyen pulcsisféle, legyen karvédője, és akkor hát a ablakot be is fejeztem, készítettem gyors egy tortát, végre találtam tyúkot, és kaktuszt. A mobok ellen gyors ide letettem, és hát nagyon laggolok, várjatok. Lehet, hogy inkább leteszem internetet, ja. Hát annyira nem laggol, na kicsit jobb. És akkor igen, csináltam 2 ládit, egy páncélok, meg egy ércet. És milyen neve, várja, milyen neve. Lehet, hogy elmegyek bányászni. Ja, és egyet meg akarok mutatni, várjatok, oké. Egyet meg azt akarom megmutatni, hogy ezt megépítettem, majd el fogunk menni lovat keresni, és akkor itt lesz a helye. És mi a neve? Akkor hát igen, 13 még szedtem pluszba, és learadtam a kertet, csináltam búzát, csináltam a 3/4 kenyeret. Látjátok, és olyan könnyen. Akkor mi fog kelleni? Kelleni fog, elmegyünk a sivatagba. Hozok megakadt a lemez. Akkor hozzunk, mit hozzunk? Először is kell. Bocs, hogyha nagyon megfújtam a mikrofont. Kicsit távolabb rakom. És hát akkor is nem a szörnyekre, azokat kitettem, mert szétrombolják a házat. Nem tudom, nekem így tetszik a ház. Itt megépítettem az ablakot, ott is megépítettem az ablakot. Azt gondoltam, akkor menjünk bányászni, kell azért ásó is. És akkor a francba! You fucking me! Tényleg van meg vastember? De korál! Ez nektek ment, osztálytársaim. De korál! Igen, ezt így mondom, mert a SpongeBobban volt, még egyszer láttam. És akkor volt ez a rész benne, amikor a Patricknak a nővére volt a Fanny nővér. És akkor osztálytársaim folyton azt mondják, hogy mondjam ezt, hogy de korál! Nem tudom, hogy a háttérben megint, nem tudom, várjatok, lekapcsolom a tévét. Cowboy. Na akkor itt is volnék. Fúj. Akkor le is raktam. De mielőtt még elindulunk. Cowboy. Nem is tudom, minek akartam még egy. Ja, mert ez egy hosszadalmas bányászás lesz. Beírom a címnek. Legyen cím, vagy ne legyen cím. Döntsétek el, legyen cím, vagy ne legyen cím. Ezt rátok bízom. Nem akarok én dönteni, mert megint az lesz, hogy amikor nem is szóltatok hozzá. De azért, na, majdnem kimondtam osztálytársam nevét. A betűvel kezdődik. És mit akartam? Ja igen, elmenni. Na, és nem aludtam, pedig ezt akartam. Na igen, ezt megcsináltam itt a ház körül, ilyen díszesre el is felejtettem mondani. Elején már észre is vettétek, de én meg elfelejtettem mondani pont. A cukornád meg megint megnőtt, elég fura. A cukornád nagyon gyorsan nő, meg a kert is. És várjatok, megmutatom még azért a kertet. Nem tudom hány perces lesz a videó. Nézzétek,
learattam a cukornádat, és már megint megnőtt az egész kert. Vagy le se arattam? De, learattam. Vagy nem? Nem tudom. Na mindegy, akkor menjünk. Nem kell. Most nem erre megyünk bányászni, most a sivataghoz megyünk bányászni, ami a sivatag erre van, a dombnál, emlékszem, bocs, a köd miatt, kicsit kettővel feljebb rakom inkább, hogy legalább júj, nagy a lag. Igen, na nem sokára megkérem a tesómat, hogy rakja újra a gépemet, a pendrive-ra meg rárakom a mapnak a cuccait, és akkor, ami meg fontos, azt még rárakom, és bárány, és nem kaptam tőle semmit. Igen, és akkor ráteszem, megkérem, hogy tegye újra, és akkor ott a sivatag, és akkor itt is fog, ott van, újra van téve, videót megcsinálom, újra bejelentkezem, és akkor a mappot behelyettesítem, és akkor én olyanféle cowboy volnék. Cowboy. Itt nincsen cowboy. Nagyon laggolok, nem mondjátok komolyan? Engem kezd idegesíteni. Tesóm gépén nem laggol, csak ott nem engedi, hogy izéljek. Letöltsem, mert azt mondja, ez vírusos. Szerintem nem vírusos a Minecraft. Egyik kedvenc játékom a világon. Ahogy üvölts rá, ahogy kivér a torkomon. Akkor úszunk. Hoppá, elfelejtettem a házat. Na mindegy, akkor a sivatagba fogom befejezni, majd azt így kibarangolok. Amúgy lehet, hogy fogok csinálni egy Survival Islandos videózást. Írjátok meg. Osztálytársak is írják meg. Tudom én nem. Ahogy a osztálytársam mondta Facebookon. Ezzel izét. Kérdeztem tőle, hogy csinált olyan smiley-t, azt elkezdi. Hát tudom én nem. Ja, azt utána jöttem rá, hogy lehet vásárolni. Azt ő meg sem mondta. Azt a smucigot. Smucik, tudjátok mit jelent? Én tudom, de lehet, hogy ti nem. Ezért meg kell tudnotok. A smucig azt jelenti, hogy senkinek nem ad pénzt. Semmikor sem. És megérkeztünk. És itt egyből a vas, a kedvencre anyagom. A gyémánton kívül. A fejünk fölé is kell nézni, jó van, kell egy kis fény ide, muszáj. Oké. Ez nagyon veszélyes a homokos rész azért, mert ha beomlik... Bakker! Ó, sikerült elárasztani. Hát akkor úszunk. Lehet, hogy még tovább fog húzódni a film, a Minecraft nagyfilm, mert azt gondoltuk, hogy ilyen 1 órásak lesznek a filmek, ilyen 50 perces félék, vagy lehet, hogy több, mert én néztem ilyen filmeket, ilyen úgymond ilyen Minecraftos filmeket, azt azok ilyen 7 perces volt, meg ilyenek. Azt én nem akarok azért olyan rövidet, valami, mi egy tényleg jót akarunk, egy jót, nagyot, hosszút úgymond, és egy tényleg jót. És hát akkor... Azt sem tudom, hol jövök ki. Nem akarok távol menni a lépcsőtől, a lépcső ott van, akkor... Erre megyünk. Erre. Ha erre nincs semmi, akkor szívás. Ah! Jó, kell egy kis szén, és nem hoztam fát, király vagyok. A kettő össze van kötve, szuper. Superstar. Akkor menjünk erre. Erre sincs vas. Csávas! Vas, tesó. Te vagy az vas. Azt hittem már soha nem fogsz eljönni, értem. És lesz egy gonosz, aki még nem tudjuk ki,
de a nevét megterveztük már, Xpixel az lesz a neve a gonosznak, és nem találunk hozzá, egy lánynak kéne lennie, a Xpixelnek, hát lehet, jó, egy fiú is lehet, de inkább lány, mert az jobban kéne, mert egy lány sincs eddig még nálunk, és az kéne. Xpixel meg jó lenne lánynak úgymond, mert azt terveztük, hogy lány legyen, és akkor hát akkor lehet, hogy jelentkezzen azért valaki, hogy Xpixelnek, mert akkor benne lehet a sorozatunkban, de először is Skype-on be kell jelölnie, Phantom Master csatornája, de először is lehet, hogy már csak Phantom Master, mert már olyan rég voltam Skype-on, ugye elfelejtettem már. Még jó, hogy hoztam plusz csákikat. Na akkor igen, Xpixelnek, Skype, Phantom Master, mit kérni, Master. Phantom. Mondtam, hogy fog kelleni lapát. Na akkor bányászunk, igen. Nem eredeti Minecraft-tal vagyok, hanem Lazuritcraft. És azért nem hallani a barkácsot, meg ilyenek, pedig fullra van húzva. Látjátok, minden full, és nem tudom, a lazuritosok miért nem csinálták meg, de jó lenne, ha megcsinálnak. És egy bánya, ahol van vas. Egy? Az semmi. Én egyszer életemben tényleg amúgy egyszer sok vasat találtam, én már egyszer. Vas, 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 a kedvenc ércem a vas, meg a gyémánt, meg a gyémánt, meg a redstone. Redstone. Azt tudom, hogy mit jelent. Vörös kő, mert benne van a red, az a vörös, a stone, meg a kő, és vörös kő. Hú, nem egy nagy matakozás. Lávát látok, és vizet, és hát akkor az egy kanyon lesz szerintem. Megcsodáljuk. És nem, de csak láva. Ja igen, mit csinálok? Majdnem leestem. Amúgy igen, amíg én még kaktusznál szedtem, mobokkal bekapcsolva szedtem a kaktuszt, azt majdnem meghaltam egy rohadt zombitól. Amíg dekoráltam a házat, addig szedtem a izét, azt, vagy tettem rá lombokat, azt majdnem megölt egy rohadt zombi. Úgy megijedtem. Azt hittem meghalok. Lazurit! Vas ember. Iron Man azt jelenti. A pókember meg Spider. A Spider a pók, a Man meg a ember. És a Batman meg a denevér embert jelenti. És a Goldman aranyember. És egy saját cobblestone generátor, ezt kapjátok ki. Na, ezeket betömöm, melegem van az ilyen forrásokból. Rohadt nagyok a laggok, nem tudom, ti veszitek, látjátok-e? Én látom, és majdnem belestem a láva. Obsidian!
de nincsen gyémánt, csak a nyom, csak a nyom, csa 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 csak a nyom, csa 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 csak a nyom, csa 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 csa. Ha tudjátok ez mit jelent, én tudom. Írjátok meg kommentbe, hogy tudjátok ez minek a... Nem tudom micsodája, azt hogy hívják, mindegy. Én tudom mit jelent. És egy védett madár, ami nekem tetszik az a madár. És azt még a buzikat szokták úgy hívni. Anyád. Gold! You gold fucking me, you fat. Na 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 na. Hogyha itt meghalok, nem akarok meghalni. Azt gondoltam, hogy 50 részig fogom csinálni a szurviált. Nem tudom, most én nem akarok ilyen 200 részeket. Most James is ti küldtétek, én végigjátszomnál már 86. nem, a 7. rész van. Én nézem azt, tök jó. Szerintem. Jó mappok vannak. Ne, ugye nem veszett oda. Nem. A francba. Jó. Reméljük nem hallottátok, ha mégis akkor. Ágyőzene. Nekem tetszik. Jó van, már nem megyek azért a Restónérrel. Na, innen jöttem, oké, ez az. Tudom én nem. Jó, elmondom a zenét. Hespáva, császárné pávája, ha én páva volnék, jobb reggel felkelnék, folyóvízre mennék, szárnyam csatogtatnám, innen nem tudom tovább. Sok a vasunk már, nem gondoljátok, lehet csinálok egy vasszéfet. Az a baj, hogy eltévedtem, nem tudom honnan jöttem. A francba. Ismerős ez a rész, akkor innen, onnan fele jöttem. Ugye? Akkor onnan jöttem. De ez csak a mélybe visz engem. Nem innen jöttem. A francba. Akkor innen. Reméljük jó irány. Ez az, jó irány. Akkor itt felmegyek. Hogy is kell megnézni? F3, igen. Mínusz mennyi vagyok?
Oh. Oh, most az a baj, nem tudom melyiket kell nézni F3-nál. Bedrock! You fucking bedrock. Akkor itt eldzsegálunk. Ebben a szintben van? Ó, akkor visszaja. Akkor itt kell ásnom. Ja. Hát, ha találunk gyémántot. És akkor itt beosztom. Egy... Anyádat! Arra nem ásunk. Ezt nem hiszem el, mi ez a sok láva? És megint! Megint! Mi ez a sok láva? Hes láva, hes láva, hes láva, hes láva, nem vagyok asszonka, akivel szívózhatsz, akivel szívózhatsz, akivel szívózhatsz. Mi az anyád? Nem hiszem ezt a sok hülye lávát már. És megint. Most meg már az utamban van. A jobb bés anyádat. Nem hiszem el már. Akkor itt ássunk. Nem reston kell, most nekem egy dögje van otthon. Amúgy vöröskő létezik, redstone úgymond. Anyádat. Amúgy küldjetek már egy linket, hogy lehet letölteni PC-re a pót. Meg akarom csinálni. Ezt nem hiszem el, hogy nem találok én már sosem nekem én egy kicsit. Egy kicsi gyémántot, gyémántot, ez az én szeretet. Nem hiszem. És hogyha a ketté osztja a videót, akkor nem tudom, mi lesz velem. Oké, itt megérkeztünk, és akkor innen kell kijutnom. Ez lesz a legegyszerűbb módja. Meg kell keresni a fényt. Ott van! A fény. Semmi ércet? 6 arany! 37 lazét, 39 és 63. Ó, vas. Kéne még egy vas, hogy kibővüljön, hogy pontos legyen. Nem hiszem ezt a sok lávát. És hops, és gyémit se szereztem. Hey! Megpróbálok vándorolni. Háj, milyen sok cukornád. Nem akarom hazamenni, pedig úgy csábít.
Na szóval hát. Ugye ez nem... Nem akarok eltűnni, komolyan nem akarok eltűnni. Nem ismerem ezt a részt, de...